Megy, jó. Megy már? Ez abszolút ez jó szerintem. Ez megy. Akashi. A szponzor. Viszkely. Nem látszik úgyse. Na szép. Bejön a szrombol egyből. Valami oltárán be kell egészségügyi. Én vezetek gyerek. Be kell áldozni valamit. Engem kellett beáldozni. Minden alkalommal rászó, főbaszott a lemezen a Shadows, lenyomunk egy felest, hogy lesz még. Szevasztok srácok, én Jan vagyok, mellettem BB. Szevasztok. Atul vége, Rajmi. Cső. Ez pedig itt a fülelő. Úgy gondoltuk, hogy mivel az új Sevenfold lemezzel fogunk egy picikét foglalkozni, és én nem voltam hajlandó beleásni magamat, érthető okokból, remélem sokan vagytok velem. Mik azok az érthető okok, mondjad? Figyelj, tök őszintén először, mikor... Hamar kezdünk. Ja, igen. Tök őszintén, mikor először, az első nap, mikor kijött, azt mondtad, hogy ezt hallgassam meg, akkor én meghallgattam, akkor az volt, hogy... Szerintem inkább ne beszéljünk erről. Utána másodjára, amikor kiderült, hogy mégiscsak beszélünk róla, másodjára is meghallgattam, akkor úgy voltam vele, hogy az Easier-nek a szólója legalább király. És amikor meg harmadszorra meghallgattam, akkor így szerintem kialakult bennem az a kép, hogy ez gyakorlatilag olyan, mint a Hawaii pizza, hogy így vannak benne jó részek, de amikor összeteszed, az valami világ elleni merényletté válik. Tehát, hogy nekem ez bazd meg a metal Hawaii pizzája, konkrétan. Ananásszal. Igen, és hogy így az ananász az nem val... Nem, az ananászt edd magadba, vagy magába, tehát így nem való kajához, és így... Nekem legalábbis, úgyhogy én innentől el is engedtem a Sevenfold kezét, és Rajmi így jön a képbe, mert hogy ő meg így szereti a bandát. Mondjuk sokan voltunk így ezzel, de... elmúlt. Igen, többeknél elmúlt. Hogy állsz most a kérdéssel? Hát, én nagyon szerettem őket rajongásig, tehát tényleg, és én igazából úgy állok ez a mostanihoz is, hogy... Hogy is mondjam, megértéssel, szerintem, és ez... No. Én nem vártam el semmit. Ugye lehet nekem azért is nem volt akkor a csalódás, mint mondjuk sok embernek, vagy valami, mert én az annak tudatában, hogy jelenleg ők hol tartanak az életükben, meg eddig azért mind mentek keresztül, én annak is örülök, hogy egyáltalán csinálnak valamit, tudod? Szóval ez kicsit már az a kategória. Ha nagyon akarták volna, szerintem abba is hagyhatták volna, tényleg, amilyen... Amilyen dolgok érték őket, akár a kiadóváltás, akár a ref halála óta, szerintem ott nagyon érezhető, hogy egy ilyen nem tudják, hogy nagyon mit csináljanak és hogyan folytassák. És szerintem pont most volt az, hogy ezt így elengedték, ezt a dolgot, hogy most mit vár el tőlünk a közönség, mit vár el akár a kiadó, vagy mit vár el bárki is, mert azt mondták, hogy ez így nem élet, és ez sokkal... És ez az egész album, mert szerintem ez így ráúszható, hogy sokkal életszerűbb, és szerintem egy ilyen tartalmat akartak gyártani, ez jött, ezt tudták most így megoldani a saját zenei technikájukkal karöltve konkrétan, és így úgy gondolom, hogy amúgy nem lett annyira rossz, meg nem hallgathatatlannak, vagy hogy ilyen, mint merényletnek, ahogy mondod, de én ezt semmiképp nem mondanám, mert eleve az, hogy nem is metal, ez kimondottan ez az album, és azért ez náluk ez sose állt távol az, hogy kimondott metal zenét, vagy hogy azon belül most milyen alműfajban, nagyon sose tudtad őket besorolni, akár a mindegyik album, ha megnézed, egy más műfaj, akár számokon keresztül, bizonyos ugye trackeken keresztül is váltanak olyan műfajokat, és átcsapok hirtelen musicalbe, és szerintem most ezt a vonalat erősítették fel, ami mindig is bennük volt, ezt most felerősítették, és azt mondták, hogy jó, akkor most csináljunk egy ilyen albumot, hogy nem csak egy-két számra eresszük el a hajunkat, és megyünk át ilyen szállósba, meg hogy azoknak mindig megvoltak az okaik szerintem azért. A Nightmare-en is ott nagyon sok ilyen lassú szám volt, annak is megvolt az oka, mindig megvolt az oka, hogy most egy ilyen pihenést csinálunk az albumba, meg hogy slágeres számot, ugye Seize the Day-nél, vagy bármi. Most szerintem az volt, hogy ez ilyen céltalanul, hogy így... Most ne legyen oka, hanem tényleg legyen az egész album ilyen, hogy amilyen. Most az, hogy mellette az, hogy a tényleg
most ezzel azonosítjuk ezt az albumot, mert hogy a Shadows nagyon hangoztatta, hogy ők most mit toltak, meg mit nem toltak így az elkészítéskor. Szerintem ez eleve marketingileg egy hibás lépés volt, mert így most nagyon az van, hogy ezzel azonosítják a zenét, hogy már azért, mert ilyet toltatok, meg drogoztatok, meg mit, akkor most ez ezért ilyen. És ha ezt szerintem nem vonta volna, azzal az jobb, más lett volna a megítélés is. Szerintem kicsit ez ilyen negatív árnyékot vetett az egészre. És azt érzed, hogy ezért ilyen csapongó, meg szar, meg íze, mert hogy ez a tipikusan az, hogy jammeltünk egy jót, és utána nem néztük meg, hogy mit csináltunk, mert abban az állapotban ez kurva jó volt, de és azért tudjuk egy persze, hogy azért az már józan, az már nem biztos, hogy annyira jó. és ezt érzem, hogy sok-sok hiba van, de amúgy annyira nem vészes a dolog szerintem. De nem lehet, hogy ez már olyan, hogy előre elnézést kértek, vagy előre mosdatták magukat, hogy hát ez most azért olyan, amilyen, bocs. Mert szarték voltunk című. Igen, tehát hogy így, hogy bocs, így bazd. Lehet, hogy végre egyszer józanul is meghallgatták, és akkor azt mondták, hogy hú, ha valamit mondani kell, bazd meg, mert ez nem lesz így jó, és akkor jöttek ezzel, hogy hát becuccoztunk, mint az állat, ez jött a tripeken, tehát, hogy... De mi az, 7 évig az a... nem csináltunk semmit. 7 évig nyomtuk a savat, tehát ez fura. Jó, hát egy idő után azért kimarja az ember agyát. Persze. Azért fura egyébként, amit mondasz, hogy egyfajta mentegetőzés, meg hogy egy előítéletekkel álltak az emberek ez a lemezhez, pont emiatt, hogy elmondták, hogy ők rajta voltak a nevezzük nevén nitrogén, dinitrogén, dimetiltriptamin nevű szert fogyasztotta főleg Shadows meg Sinister Gates. Nekem pont ez segített megérteni. Mert amikor olvastam azt, hogy ők pszichoaktív cuccokat szedtek drogyásig a kreatív időszakban, nekem eszembe jutott a Beatles. Ez most hülyé hangozhat, de tényleg. Tehát, hogy amikor a Beatles abbahagyta a koncertezést, és a Revolver meg a Sgt. Pepper lemezeknél tömték magukba a pszichoaktív cuccokat, mint a reggeli műzlit, akkor úgy ők is ugyanebbe estek bele, mint most a Sevenfold. Ebbe a minden szabályt felrugok, minden korlátot áthágok és átugrok, című dologba, csak amíg egy McCartney volt akkora dalszerző, hogy egyszerre írjon, ugyanúgy megírjon egy Eleanor Rigby-t, meg egy Helter Skelter-t, mert ugye ez mind a kettő McCartney, csak úgy szögezzük le, plusz még korábban a nyálas popballadákat, ugyanúgy a Sevenfoldék is minden korlátot áthágtak ezen a lemezen, csak nem akkor a dalszerzők, mint a Lennon McCartney. És ezért van az, hogy ilyen szerteszész szaladónak érezzük szerintem, meg ilyen izének. Tehát egy kicsit úgy tudnám ezt leírni, mint hogy egy szép virágos japán kimonó egy szállodai frottírköntössel párhuzamba állít. Vagy nyilván ez sarkítás, mert ennek a lemeznek is megvannak bőven az értékei, de nekem sokat segített a megértésében az, hogy a kései Beatles-ben felfedeztem ugyanazt az attitűdöt, ugyanazt a beleszarok minden elvárásba című attitűdöt, mint amit most Shadows-ék jártak. És egyébként még a kiadó mizériára visszatérve, ez a lemez elvileg egy saját kiadású cucc, amit a Warnernek licenszeltek. Tehát ezzel én is olvastam valahol, és ezért lehet az, hogy tényleg szartak minden elvárásra, és semmi nem érdekelte őket. Hát már Stage-nél is már ugye meg volt a váltás, ugye ott a Capitol Records lett, ugye pont azért, mert a Hail to the King után, amit még ugye a Warnerra csináltak, akkor azt úgy érezték, hogy, hogy abban a vonalban, amire elvennének, az, hogy nem nagyon akarták ott már, és erre nem nagyon akartak költeni, és akkor azért volt az, hogy akkor fuck off, és lépünk. Mondjuk ez érdekes most, igen, bár mondom, én is ezt látom, hogy teljesen elengedték ezt a dolgot, elengedték az elvárásokat. Aztán ennyi. Vannak, nem tudom, kezdjünk a elejével, vagy első, vagy akartok így számokon dalonként végig, mert menjünk. Lehet összképbe is nézni, bár szerintem sok olyan van, hogy a dalok vannak, azért erősen különböző minőségű dalok azért felelhetőek, úgy érzem. Én még annyit mondanék így összességében a lemezről, hogy nagyon-nagyon nagy részt vállalt a dalszöveg kialakításában egy Albert Camus elnevezés, vagy nem tudom, hogy kell franciásan mondani,
Camus Albert, magyarosítva. Igen. Egy francia algériai filozófusról van szó, és az ő munkássága rengeteget tett hozzá a szövegekhez. Ő ilyen témákba utazott, hogy egzisztencializmus, lázadás, halálhanyatlás, és ezek a témák azért kisebb mértékben mind felbukkannak ezen a lemezen. Hát meg a hangulatban. Végig. Igen. Váltások. Igen, igen. Ez végig. Igen. Ez tényleg egyértelmű, hogy ezekről szól folyamatosan. Igen, igen, abszolút, abszolút, abszolút. Zenei értelem meg összességében így ilyen színikszerű jazz metal cuccokon át, a Dream Theater, a Queen, olyan széles spektrumot fog át a lemez zeneileg, túl azon, hogy tényleg az egészet a Sinister Gates meg a Shadows uralja konkrétan. Tehát, hogy ha megkérdezzük, hogy ez kinek a lemeze, ő kettejüké. Hát meg a Brooks. A Brooksnál most éreztem először, hogy nem dobol szét egy Sevenfold lemez, de ez ugye a zenei környezetből fakad. Hát jó, de olyan dolgok azért olyan dolgok vannak. Mert vannak. Azért olyan zenék, meg olyan váltásokat ő kénytelen volt szerintem kitalálni és megírni, amit azért ritkán hall az ember. Mondjuk azt, hogy a Wackermann, nem tudom, hogy mennyire tartott a Shadows-ékkal ezen a trippen, de ő józanul is elég beteg dobos, szerintem, és ő így otthon volt, nem tudom, tehát ő józanul is otthon van ilyen zenékkel, és a beteg zenéhez beteg dobváltások. Igen, az életéken teljesen elhaladt, hogy ő élvezte. Valóban, ő abszolút, tehát ő így megérkezett, tehát ő nála most érzem először azt, hogy ugye második lemeze a zenekarral, a stage-en nagyon azt éreztem, hogy szana szétdobolja az egészet. Most viszont a helyére került minden. Az ő dobolása is a helyére került, mert ez a kaotikus világhoz pont ez illik. Hát igen, meg Sinisternek a szólói. Pont most, hogy így felírtam mindent, így, amiközben hallgattam az albumot, és így felírkálgattam észrevételeket, és hogy mindegyikhez odaírtam, hogy gitárszóló, hogy így tényleg és tényleg, ha valaki imádja Sinisternek a szólóit, meg azt a stílust, amiben ő gitárszózik, hát az itt hallgatgathatja, hogy kivághatja az összes számból, és akkor kérdez egy Sinister Best Of-ot össze lehet rakni ebből az egy albumból, szerintem, csodálatos dolgokat csinál az ember, és ez mindenképpen pozitívum szerintem az albumnak. Hát ez talán még az ő lemeze jobban, mint Shadows-i. Mond. Én csak azért nyígok itt egy picikét, mert visszakanyarodva még oda egyébként, hogy ez a musical metal, tehát most avantgárd metalnak mondják magukat, hogy most ebből... De hát ez honnan ered? Már hogy honnan? Hát, hogy ő nekik, ugye, mert a Pinkly Smooth. Ugyebár, ezt tudjuk. A Revnek és Sinisternek ugye volt egy bandája még az Avenged Sevenfold előtt, ahol konkrétan avantgarde metalnak mondták magukat, ja, még igen, a 90-es igen, évek végén, 2000-es évek elején, és úgy érzem, hogy most teljesen ahhoz a vonalhoz nyúltak vissza, és azt mondták, hogy jó, csináljuk meg, mert abból még úgyse csináltunk semmi. Olyat legalábbis mindig is belengte az összes zenéjüket, az a feeling, és igen, ez a, igen, az, a, az érzet. Erre akartam rákötni azt, hogy ami nekem az alaptézisem nagyon régóta, hogy de volt egy Rev, aki az egészet fluiddá tudta tenni, kohéziót adott az egésznek. Tehát, hogy értem, hogy mit akarnak ezzel a lemezzel, ha nagyon jó indulatú akarok lenni, csak ezt régen meg tudták csinálni. Most meg nem tudják megcsinálni. Tehát olyan váltások vannak benne, amiket már másodjára, harmadjára, mikor tudod, hogy jönni fog, akkor így föl tudod készíteni az agyadat, hogy jönni fog, de akkor se lesz jó, csak tudod, hogy jönni fog. Régen meg az ilyenek, azok a elsőre is ütöttek. Mert a Rev volt akkor a dalszerző, hogy egy Little Piece of Heaven, ami teljes egészében az ő szüleménye, igen, is fluiddá tudott tenni. Itt meg lényegében ugyanaz a megközelítés van egy 11 dal 53 perces lemezen keresztül. A záró címadó dalt azt ne vegyük ide, mert az
nagyon jó zongorázik a Singates, de én azt nem tudtam egynél többször meghallgatni. Igen, látom magam előtt a Zeki Vengeance, hogy amikor a végén a Sinister nagyon belendülök, hogy hallott haver, most már elég. Tehát, igen, visszarántja egy picit, hagyd abba. Nem, most ennyi elég volt, ja, köszönjük. Most a zongorás... Csak zongorás záró címadóról. De, az a Sinister. Az a Sinister, az csak ő játszotta föl. Nem, az full, az egy az egybe Sinister. Jó, hát én azt hittem, hogy csak a végére fogunk eljutni az utolsó számhoz. Ja, csapongunk. Ott nekem, hogyha egy gondolatot, hogy az a fűszetek érne az elején, amikor megjött, kijött az album, akkor emlékszem, hogy egy húzós estén voltam túl, és mondom, álmodom, meghallgatom, így fülhallgatom, és így szépen elaludtam közben, és kb. Háromszor keltem fel, mert ilyen ismétlődre tettem. Egyáltalán úgy hagytam a Spotify-t ismétlésen, és akkor így csak akkor keltem fel, amikor ez a zongorás rész volt, kb. Harmadjára hallgatom, és mint egy rémálom, de tényleg, szóval így, na mi a faszom ez, bazd, és olyan részek vannak benne, ilyen zongorás tényleg, és így össze-vissza, arra, össze-vissza látod, van hogy benne. Így üti bazd meg az anyját konkrétan. És akkor a szartig van nyilván. Igen, persze, igen. És így ilyen fura rémálomba rakott folyamatosan az a zongora betét, és így éreztem alatta a filmzenét, hogy így igen. Hűha. Igen. És egyébként még a másik, meg a Gatesnek a szólói, tehát hogyha nagyon megerőltetem magam, meg szerintem nagyon sok kortársunk, akkor ilyen Afterlife, Bad Country, meg ilyeneknek a szólóját konkrétan el tudod fütyülni. Itt ilyen soha nem lesz. Itt meg inkább ilyen virtuózítás. Igen. Értem, hogy tök más a megközelítés. Én azt sokkal jobban szerettem. De én mégis, ennek ellenére mégis érezhető rajta, hogy milyen stílusban játszik. Ja persze, hát nyilván hát a csávó kurva nagy gitáros, tehát azt soha büdös életben nem vitattam, hogy ott van a topligában, és tényleg bármit le tud játszani bármikor, meg bármilyen gitáron. Tehát imádom a csávónak a gitározását. Csak azt mondom, hogy szerintem nekem az Easy Earnél, ami a hetedik dal, ott tűnt fel először, hogy egy jó szólót előhozott, ami nekem jó szóló. Bocsánat, erre annyiba kötnék rá, hogy ez nem véletlen. Mert az a legkorábbi dal a lemezen, az az egyetlen olyan, ami 15 éve, vagy több mint 15 éve még a Self-Titled lemez idején demozták föl. Köszönöm. Tehát akkor írták és demozták föl. Volt, a Beautiful Morning is egy ezer éves szám. Lehet, hogy akkor nem az Easier az egyetlen, de az Easiernél találtam meg tutira, hogy ilyen 2006-7 táján írták és demozták fel a City of Evil meg a Self-Titled között. Ja, mert tehát a Beautiful Morning az még rébegő, ez Miklis Múzos idő. Ó, értem. Én amit így random olvastam. Abba a dalba vannak egyébként szövegileg a nyilvánvaló Beatles utalások, tehát a Don't Let It Be az nem tudom eljönteni, Let It Be vagy Don't Let Me Down utalás. Tehát ott még szövegileg is megvannak a Beatles utalások, amit én nyilván nem a Beatles nem konkrétan zenei értelem, meg zenei hatásokba kell, hanem megközelítésileg. Tehát, hogy az a mint tényleg az a korlátokat fölrugó megközelítés abba kell érezni, és az tényleg kérdés nélkül megvan itt, mert az Ordinary, menjünk akkor dalonként. Igen, most kicsit most már csapongunk a haszonon, tehát hogy ki nem tudom, hogy a Sinister és a Shadows iszi el a hátán. Most a Shadow, én mindenkit mondtam volna, de a Shadows-t, azt, mert azért szerintem a kritikát lehet mondani, és legalábbis az, amikor a Nobody megjelent, akkor szerintem egy érzésem volt így a Shadows-zal kapcsolatban, hogy elfogyott a emberünk elég erősen. Igen. És hogy így, baszki, mondom, akkor azért csinálunk ilyen zenét, hogy így ne jöjjön ki az, hogy a Shadows már nem tud énekelni. El lehet adni bármi, igen. Igen, és akkor tök mindegy, mit csinálunk. De azért vannak az albumban olyan pontok, ahol szerintem amúgy nagyon jól csinálja, amit csinál, és mondjuk pont láttam mostani koncertfelvételeket, most nem tudom, hogy mennyi egész belőle. Jó, hogy nem tudom, mennyi belőle, ami háttérből megy, és mennyire érzel. Sajnos ezt se lehet tudni. De amit történt, amit hallottam, az szerintem teljesen vállalható volt. Úgyhogy most vagy az van, hogy tényleg hozza a kötelezőt a régi számoknál. Hát az már zsigerbe van, tehát az már olyan, hogy szerintem az álmából fölkeltve is a régi dalok. Igen, csak ezt a karcosságot, ami volt mindig a hangjában, hát, szerintem az, ami úgy érzi. Azt meg a hat torok műtét hozza.
Vagy mert pont az viszi el a kicsit, azt érzem. Nem tudom, nekem második daltól kezdve fájt a fejem a Shadows-tól, de az már megint az én problémám lett. A metalben vannak pont olyan hajlításai, amik így... Atya ég, bazd meg, tehát hogy ez beteg. De konkrétan... Hát már a stage-en is voltak olyanok. A stage-en is volt egy-két szám, amit konkrétan a Shadows éneke baszott el. Mert olyan dallamokat használt, hogy így ilyen annyira diszonáns volt az egész, hogy így... Én arra egy hangot nem tudnék már felidézni amúgy. Én a címadon kívül én se, pedig egyszer-kétszer azt is pedig meghallottam, mikor kijött, de hogy így nem. Amíg pont azt érzem, hogy szerintem ez az album, ez érdekesebbnek mindenképpen érdekesebb, hogy jobb azt nem tudom, de talán jobbnak is érzem, mint a stage-et. Mert pont ezért, amit mondatok, mert a stage-ről tényleg azon, hogy én is azt akkoriban, amikor megjelent, én sokszor meghallgattam, meg munka közben, meg mindenhogyan meghallgattam, akkor úgy tetszett, meg akartam, hogy tetszen, de igen, az nem, az nagyon ott, na, hogy is mondjam, az nagyon felejthető volt sok esetben. Ott is szerintem valami hasonlót akartak már, mint itt, csak hát de meg azt is... Arra az olyan ízadságszag volt. Én az elemez egy valami, amikor legelőször meghallgattam, akkor ez jutott eszem, utána már ez így elment, de hogy ízadságszagú. Mm-hmm. Brutálisan az énekek, a dallamok, a mindenek, tényleg azt érezzük, hogy valamit ilyet kéne, mint régen csináltunk, de kurvára nem megy. És talán ezért is lett ez ilyen az album, mert akkor azt érezték, hogy jó, akkor felejtsük el, bassz meg. Pont arra jó, hogy egyik pillanatra a másikra kiadják mindenféle promóció nélkül, hogy Nesztek itt az új szemenfordulat. Pont ezt akartam mondani, hogy marketingből ott is megbuktak konkrétan. Tehát az a Shadow droppolás, meg ott már nem volt a Warner, nem? Tehát az volt szerint. Igen, az volt a lényeg. Na, az volt Capitol, olyan szinten tökön rúgták saját magukat, hogy az valami eszméletlen, és attól függetlenül tovább tudtak menni, ugyanúgy élőben, tehát a régi dalok még elviszik az egészet, meg valószínűleg még 20 évig el is fogják, ha csinálják, csak nem értem, akkor már mi a pöcsömnek csinálnak új lemezeket? Igen, tehát itt a kérdésem megírja olyan... Én nem olyan idősek. Jó, de annyi ilyen régi banda van, például a Saxon is ott van, akik mai napig szállítják a lemezeket. A 27. De na, igen, és nem is rosszakat, de annyira mindenki a régi klasszikusokat akarja hallani, hogy szinte bocsánatot kell kérniük az néhány újabb dal elővételéért, mielőtt még az első 3-4 lemez, vagy első 2-3 lemez nótáira kanyarodnának igen. vissza. Tényleg szinte meakulpáznak koncerten, mm-hmm. hogy most itt jön egy új dal, reméljük, szeretni fogjátok, de így nem is lehet egyébként. Tehát, vagy odaállsz arccal, hogy itt az új dal, nesze, kapod az arcodba, kisfiam, vagy pedig inkább tényleg ne csináljuk új lemezt. Én ennyi. Nem tudom, a Sevenfoldék melyikek lesznek, majd a nyári fesztiválokon meg koncerteken eldől, hogy mennyire nyomják majd agyba az új dalokat. Szerintem max 2, ha lesz a szedbe. Annyi. 2-3. Ennyi, annál több biztos. Meg hova rakod be? A lassú betétekbe ez mondjuk ugyanúgy beillenek. Mert az eddig is voltak. Azért. Hát, ja. És... De melyiket tudod odarakni mondjuk egy Seize the Day mellé? Jó, most ha azt nézzük, hogy a slágerességet, mert most tényleg itt ez ilyen antislágeres ez az album. Igen. De azért, azért szerintem azért az nem attól lesz jó egy album, hogy slágeres. Vagy nem feltétlenül. Nem feltétlenül. Mérvad, azért sok olyan album létezik, ami szerintem nagy album lett, és a történelmekben úgy mondják, hogy az a kurva jó, de és ez egy slágeres motívum nincs rajta. Persze, ez a deathcore is kinőtt valahonnan. Ugye? Tehát, hogy ugye? Ugye? Aztán megkapta a nyávogós refréneket, és akkor ja, hát. Mai időkben. Aztán még jobb lett. Jó, nem, ez csak a Whitechapelnél. Szaladjunk neki a daloknak, azt mondjátok. Gyorsan. Nem szoktunk ilyeneket csinálni. Szerintem érdemes. Szaladjunk neki dalonként, mert azért néhány dalnak a témája igencsak ott van. Mielőtt még egyet mondanék, hogy amikor meghallottad, hogy készült a lemez, akkor Beatles, amikor meghallgattad, akkor Queen. Nekem legalábbis. Tehát ezek a zongorás izékből vártunk hirtelen ilyen, mondd például a Game Over-nél, nekem az egybe annyira Queen volt, meg ugye sokszor a Shadows-nak a vokálozása az is próbál Queen lenni, de tudjuk, hogy olyat nem lehet, tehát igen, csak kicsit az is tökörrugás, de ettől függetlenül. Csak ez a sztori meg megint ott bukik meg, hogy egy Freddie Mercury-t
meg egy Brian May-t össze se lehet tenni dalszerzési kvalitásokba, egy dinitrogén, mi az, nitrogén dimetil triptamin ide vagy oda, egy Sinister Gates-el, meg egy MC-t. Gomba meg LSD, és akkor tehát, szerintem ezzel elintéztük igen, a témát. Legyen sav, és kész, intézzük-e. Tehát, hogy nem lehet... Szép. Nem lehet egymás mellé tenni kaliber szinten őket. Persze, mert hogy pont az, amiből a Queen is tényleg az eklektikusságból, ott nem kaotikusságnak jót, hanem eklektikusságnak. Igen. Mert tudnak neki rendes köntöst adni. Igen. És ezért innen jött nekem a köntös adásból a japán kimonó VS szállodai frotír köntös, hogy ők vannak akkor a dalszerzők, a Beatlesék meg a Queenék, hogy tudnak neki rendes kereteket adni, rendes köntösbe csomagolni azt a szét, alapvetően szana szétszaladó cuccot. Nem lehet, hogy itt a producer állási munkáról beszélünk? Azért mondom azt, hogy nem, mert egy Joe Berezivel dolgoztam, aki nagyon érti ezt a pszichedelik vonalat egyfelől, másfelől, meg a Stage-en is vele dolgoztak már. Tehát régi a munkakapcsolat. Hát pont azért. Tehát megértik, sokat engedett neki. Megértik egymást, és vágja ezt a pszichedelikus vonalat. Tehát pont azért gondolom, hogy nem a produceri munkám múlik, mert a Joe Berezi érti amúgy ezt a vonalat. Tehát ő szerintem csak próbált hangzásban kohéziót biztosítani abban, amit a Singész meg az M-Shadows kitalált. Vagy együtt szívott velük, és akkor hárman rakták össze ezt a katyfaszt. Maradjunk, hogy hangulat, és azért már azért találkoztunk nem egy ilyen albummal, meg zenével, hogy hangulat az szükséges hozzá. Erőteljesen. Ez nem az, hogy fogod, megyek kocsival, vagy bárhova, és akkor ezt így benyomom, hogy csak hogy hallgassak valamit. Nem, ez olyan, hogy tényleg le kell ülni, és ami nekem pozitívum, hogy ilyen téren viszont meg nagyon jól tud működni. Igen. Mert egy világot képez, most fülhallgatón hallgatod, vagy ez tényleg, amikor csak te vagy, és azt érzed, egy világot, egy atmoszférája van ennek a zenének, most így lehet, hogy túlzok, de én ezt éreztem, és lehet, hogy az beszél belőle, hogy tényleg szeretném, hogy ha nem szerem ford lenne, akkor nem biztos, hogy ezt hallgattam volna, és szóval ez biztos, hogy benne van a pakliban, mert tényleg szeretem őket, megértőbb vagyunk velük szemben, de én ezt éreztem, hogy amúgy egy világa van az egész albumnak. Mondom, minél többször hallgatom, annál jobban így, kicsit így jobban megértem, kicsit így jobban ez elején is már maga az a feeling, ha az elkap, akkor az jó, csak tényleg ott vagyunk, hogy időt kell adni, időt kell a hallgatásnak, igen, ahogy mert itt is, ha megnézed, fölírtam azt, hogy alapvetően most az, hogy kurva hosszúak a számok, csak azok a számok voltak amúgy hosszúak, kimondottan ilyen 5 perc felettiek, ahol mondjuk tényleg volt, amivel megtöltötték. Az ilyen a vége felé, az album vége felé, amit azt mondjuk, hogy nem szar, meg hogy nem jó, ott azok már ilyen 3 perces számok voltak. Igen. Szóval de még hogy azt se lehet mondani, hogy ott olyan nagyon elhúzták volna a rétes tésztát. Kezdjük ilyen dalonként elemezni, vagy legalábbis, hogy dalokra ejtsünk pár szót, mert itt tényleg én azt érzem, hogy az elején még úgy nagyjából dalformába tudták önteni. A We Love You-t engedjük el, mert az ilyen szempontból kakutojás, de szerintem is így a lemez második fele az, ami így megborul. Igen. Abszolút megborul. Igen. Hogy olyan szintű zenei eklektikusság, ami nagyon kevés helyen van a zene történelemben, srácok. Tehát amikor egymás utáni dalokba hallom a Dream Theater 6 Degrees lemezéről bármit. Meg utána Daft Punk. Nem. Is. Az Disco Fever, az Bee Gees Stayin' Alive, bassz meg. Igen, tehát igen, az Bee Gees egy az egybe. Az 70-es évek vége, a Disco Fever, Travolta erre tekerte a picsáját. Hát ennyi. Hát bassz meg! Hát mi az Ordinary-ről beszélünk egyébként. Annak az eleje, ha nem diszkóláz, akkor nem tudom mi az. Az, teljesen. Az full igen, az. Igen. A Death az meg Sinfo Jazz, tehát utána meg bejön egy olyan, érted? Prog metal, Disco Fever, Sinfo Jazz. És ez így a God trilógia. Jó, csak megint, hogy mondom, brutál. Ez egy ív. Igen. Ez egy ív van odáig, igen, hogy most eljutunk idáig. Igen. És ezt szerintem igen, azt mondom, minden több szövegeket érzed azt, hogy tényleg az egész olyan, hogy egy... Én éreztem már Van egy feelinged, van egy ilyen trip,
tippet, lehet, igen, hogy ők, ebből is jött az, hogy hogy rakom össze ezt az albumot, miután, igen, mi következik, mert tényleg... Simán. Az eleje az még szerintem ott van az, hogy igen, ez még sokkal jobban kapcsolható a múltunkhoz. Igen, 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 igen. Az még tényleg az van, hogy, hogy egy ilyen rágódás, egy ilyen, hogy mondják, hogy szenvedés, az, hogy, hogy, hogy vívódás van benned. Ez eleje az ilyen, ezt érzem, hogy egy ilyen vívódás, és utána így elengedjük a témát, és akkor, amit mondasz, hogy akkor utána becsapódik, hogy így, tök mindegy, mi van, bazd meg. És szerintem az egész album erről, meg ahogy csinálták, hogy tök mindegy. És az eleje azért jó, ez a Game Over-rel, ahogy mondott kezdésként, az a stage, az meg nagyon, ahogy kezdődik az akusztik téma, az még a stage, az teljesen az. Aha, a, igen, az igen, az, igen. Az akkord menet, én azt érzem, hogy az még az, és akkor utána, utána még az a, beindul az a verze rész, igen, az úzós, azért szóljuk, az a határos jó riffet. Az egyébként amúgy kurva jó. Az jó. Tehát én amikor elkezd, tehát kár, hogy előtte kiadták azokat a szingliket, amiről tudtam, hogy nem lesz már annyira jó. És akkor így elkezdődött így, és na mondom, végre valami van rajta, és akkor utána... De ez én vagyok, tehát azért mondom, hogy... A Game Over amúgy tényleg, tehát jól kezdődik a lemez. A megőrülés, teljes megőrülés van azért rajta, és a Jobbik formában szerintem. Igen. Egy öngyilkosság sztori adal egyébként, tehát hogy valószínű azért van ez a, ez a megőrülés történet. Megadja a kezdőhangot. Meg. Aztán jön a Metal, ami a cím nem véletlen itt, mert a játékvilág, ugye a Metal, mint az igazi a Metal-től a 90-es években, aki nézett tévéreklámokat, tudja, hogy mi ez, igen, a szlogen. A játékgyártó cím. Igen, igen, az a Barbie Baba, meg minden ilyesmi, és ugye a játékvilágot használják metaforaként a való világra, tehát nem véletlen a cím, de engem már itt gecire elkezdett idegesíteni a Shadows. Árnyék Matyi itt már baszottul idegesítő volt számomra. Én nekem az a riff, amivel kezdődik, az nekem annyira tetszett, hogy mondom, igen, kérek még, és akkor amikor azt éreznéd, hogy még egyszer rakjuk be azt, az elején elindul a riff, és akkor egy ismétlés, és ráraktam volna, nem, váltás, és akkor mondom, elmentek a picsába, mondom, és most ezért hallgassam meg még egy ötször. Igen, tehát minden konvenciót, minden szabályt fölrúgod, meg az egész lemez. Konkrétan. Igen, szivat, direkt. Direkt szopat a lemez konkrétan, ez a szopat, szopattyús lemez, bazd meg. Tehát, hogy... Ez nagyon az a riff, nekem az nagyon tetszett. Jó az. Ahogy kell kezdődik. Jó az. Meg hát igen, az, amit mondasz, ez a műanyag világ, arról, igen, beszélünk. Igen, igen. Szar az egész. Főleg a Shadows, én nekem mindegy, engedjük ezt el, de tényleg nekem ott kurván idegesítő volt. Plastic Loafusnál, Plastic Doll résznél, nekem az nagyon nem adta. De a riffek tényleg jó. Igen, milyen fejhangokat használ, ugye? De pont az. Jam tudja, hogy engem az a világba ki lehet kergetni a fejhangokat többnyire. Hát igen. Aztán jön a Nobody, ami az... nálam az egész lemez legjobb refrénje. És a hogy mennyire a szingész lemeze, hogy még ott se adja a Shadows-t magába érvényesülni, hanem nyomja ezt a... Az nagyon jó, az nekem nagyon tetszik, persze, de és ezzel együtt az egész lemez legjobb refrénje nálam, a szememben. És talán a leginkább dalszerű dal. Hát... nekem az inkább még a Game Over, még mindig. De jó, tegyük akkor... Mert az az első, igen, és ott figyeltem. Ott még voltam, igen. Ott meg volt kraft figyelni. Ha már vívódás, én vívódtam, hogy kell ezt tovább hallgatni. Igen. Én jó, a Metal-nél voltam. Legyen még a Nobody is dalszerű dal. Nobody az egy Hell to the King, amúgy, szerintem. Én amellé tudnám tenni. Mind ilyen. Hát ilyen hasonlóság. Lenne, ha az Illegiának engedtek volna a maga idejébe olyan dobtémákat, mint amit itt a Wackermannak megengednek. Igen. Tehát, hogy... Nem hiszem, hogy abban a srácból kijött volna ilyen, bár aztán... De! Szerintem full. Ott annál lemeznél meg vagyok győződve, vagy koncepció volt, hogy haver, hozd a kettőn ilyet, mert koncerten a régi dalokat is úgy, ahogy lehozta. Simán. Nyilván nem egy ref szinten, de hát egy ref szinten kiképes dobolni, alig pár, egy Portnoy. Igen, de igen. Nem egy Arin Illegi. Viszont sokkal jobb dobosnak tartom az Arin Illegi-t annál, mint amit a Hail to the King lemezen hallunk. Persze. Tehát ott konkrétan szerintem az volt a koncepció, hogy írjuk meg újra az Enter Sandman-t, a Sad But True-t, ugye a This Means War, az konkrétan Sad But True. Hát az. A Hail to the King konkrétan Enter Sandman,
Tehát innentől a komplett Black Album rajta van, meg nem az meg AC/DC. Igen, tehát hogy, hogy ennyi. Az a lemez szerintem ott koncepció volt a 2-4. És én az Illegite nem hibáztatom, nem vagyok képes hibáztatni azért. Tehát nagyon sokan ő rajta akarják elverni a port. Ja, nem azért néztem rád, mert hogy te is, mert ja, persze, beszéltünk már eleget erről, tudom, hogy te nem. Nagyon sokan rajta akarják elverni a port azon, hogy a Herzog King olyan lett, amilyen lett. Nem. Ott szerintem ez koncepció volt, mert az Arin Illegite dobosként, higgyétek el nekem, sokkal jobb dobos annál, csak annál, mint ami ott hallható. Ott nekem ki volt adva, vagy ezt kell játszani, kisfiam. És mivel a Pali egy 20-20 akárhány éves gyerek volt, azt mondta, hogy, és a kedvenc bandájába került be frissen, azt mondta, hogy jó. Azért lett az a lemez olyan, amilyen. Igen, de visszatérve a Nobody-ra... Térjünk vissza a Nobody-ra, bocsánat, csak kitekintés, egy kis varga betű. Nem baj. Itt szerintem a klip, amit az klip, az még pont, hogy segített nekem azon, igen, hogy kicsit izé, van egy ez a, az egész zenének egy ilyen, ez az erőltetett menet, nem? Mm. Hogy így haladok, megyek, és ugye a klipben is ez van, ahogy a csontváz így lépked, izé, ad egy olyan feelinget az egésznek, és néha már egy ilyen Rammstein jut eszembe sokszor erről a menetelős témára. Igen, jó, igen, hát igen, mondjuk azoknak melyik témája nem menetelős? Igen, a Links Fold Rifle. Ja, de bocs, az tényleg, várjál, az pont az, várjál, elnézést. A Rammsteintől szerintem bármelyik lehetett volna az SS himnusz, tehát hogy ez konkrétan el tudod képzelni, hogy menetelni. Nagyon szép, basszak, nagyon szép. Na igen. Látod a Luftwaffe gépeket repülni, és ja, közben Rammstein szóval. Igen, és ott a Reichstag előtt menetelnek. Na, igen, visszatérünk. Az már leégett akkor mindig. Legyen. We love you. Engedjük el marha gyorsan, tehát az kezdődik olyan énekléssel, amikor meg végződik, a, tehát... Vokóder, vagy faszom tudja, mi van ráhúzva azért. Mi? Igen. Nem az. Nem annak nem a klipje az a 360-as, amikor de, ilyen ég a... De hát akkor az, annak az elején van ilyen mocsokszar éneklés, fúj de rossz az, valami effekt ráva a húzás. Serte vagy ez? Fúj de rossz. Szörnyű. Nekem meg egyik kedvenc számom. A világjú. Tudom, nekem... biztos velem van a probléma, de... lehet, hogy nekem is az lenne, hogyha végül azt a 2 percet lenyestük volna. Seggem se tudja. Igen. Lehet. Hát amúgy ott jön először, de először az ugye albumban, hogy amúgy ez egy progos zene lesz. Össze-vissza, amikor bejön az a amikor mondogatja Shadows a dolgokat, és akkor csak a dob megy annak, azt szerintem nekem kimondottan tetszik. Olyan húzása van az egésznek. Végigérzed, hogy ezen koncerten eskiszabad boliznék, tombolnék. Érzem azt, vannak benne zúzós részek. Amikor ahhoz a sorhoz ér, hogy More Drugs, azt el tudtam hinni. Tehát, hogy... az őszinte volt. De egyébként az a verz az mennyire Nine Inch Nails már? Az, igen. De mondom, kurvára ilyen izét tényleg. Jó, én ott a pont, én nekem pont, hogy a izé után azt hiszem, ugye Nobody után azt adták. Igen. És akkor kicsit úgy megnyugodtam. Hogy jó, lesznek itt dolgok, lesz itt zúz. Én csak azt hittem, hogy végig ilyen tinglitang lesz az egész album, és akkor ettől, én ettől féltem, hogy igazán, hogy mondom. Én pont ott meg még jobban egyébként. Mi a fasz jön még itt, geci? Mi lesz még ebből, de komolyan? Én pont ott éreztem, hogy jó, lesznek itt zúzós részek, lesz itt pörgetés, akkor én akkor már jó vagyok. Én ezt érzem, hogy egy kis tempó legyen. Én akkor már megelégettem. És itt is a szóló, amit beküldenek ott a végén, nekem ott ugyanezzen, hogy ezt bármeddig tudnám hallgatni konkrétan ezeket a gitárszólókat, nem tudom, Kevin Todd, tényleg Sinisternek a szólóitól, imádom, azok annyira bármit játszik a Pali, meg bármilyen dallammenetet, azok így. Nekem egyébként olyan sok egy meggyőződésem volt, hogy ez a dal, ez egy ilyen refhez szól. Aha. Tehát, hogy ha verzéket meghalott, hogy More Drugs, More, stb., hogy ő hogy élt, ez is lehet egyfajta üzenet, és a végén az, hogy we love you. Nyilván egyébként kiderült a végén, hogy nem erről van szó, ne. De amíg én nem olvastam, ezért egy Genius-t olvastam, mert kiderült, hogy nem erről van szó. De bár amíg én nem olvastam el a Genius-on a vonatkozó részeket, addig én full azt hittem, hogy ez egy ilyen refhez írt búcsúnóta kvázi. Hát de ez... azt meg már írtak egy igen, pár. Igen, igen, egyébként abszolút, és de szövegileg meg pont illett volna a kalapba. Egyes részeiben. Ja. Aztán jön a Cosmic, amit én nem tudok nem szeretni, mert szövegileg olyat baszott rám, hogy még máig keresem magam. Mert ez egy szerelemről és reinkarnációról szóló nóta,
aminek az a lényege, hogy egy haldokló szerelmes mondja a párjának, hogy egy következő életbe találkozunk. És az engem nagyon, az ilyesmi engem kurvára meg tud fogni. Szereted ezt a témát? Én szeretem ezt a témát, nagyon igen. És dalként is jó egyébként. Nagyon. Szerintem a egyik szerintem is a legjobb a lemezen. Ha nem a legjobb. Igen. Egyetértek abszolút benne. Illetve ezzel. Pont, hogy ott ez a régi szemfordos, amikor még azt mondtátok, hogy jobban össze tudták tartani azt, hogy váltok át ilyen műzikeles betétekbe, és hogy váltok vissza. Itt ezt eltalálták. Aha, igen. Ezt én is azt mondom, hogy itt van meg a legjobban az egyensúly elemezen, igen. Aztán innentől kezdve kezdünk megborulni. Igen. Nagyjából. Igen. De hogy gusztustalanul megborulni, tehát egy határok, de játék határok nélkül. Gundel Takács Gábor citál, hogy a játék határ. Kicsit innentől kezdve a játék határok nélkül a műsor neve. Mert ott a Beautiful Morning, ami így megint kakutojás volt számomra. Vannak benne jó részek, meg nem jó részek. Szerintem. Ananászos pizza, igen. Itt ez éneket, azt ilyen stage-es albumosnak éreztem, hogy itt megint az van, hogy a Shadows egy kicsit nem találja önmagát, nem tudja, hogy erre mi a fasz kéne csinálni, és ez miatt egy kicsit így ez miatt mert pont rongálódik a minőség. Ez még ilyen régi sulisabb nóta. Hát állítólag a dal az a Pink Lismuth-os időszakban lett ez így kitalálva, megírva, nem tudom hogy, és akkor most nem tudom, hogy az ének is akkor gondolom csak hangszeresen, akkor még nem. Azért mondom, tehát valószínűleg azért ez az, hogy keresi magát. Mert igen. Hát az ilyen témákra azért Rev az tényleg ebben otthon érezte magát, és ez tényes való, hogy a Rev azokban a dolgokban sokkal jobban eleresztette a haját. Igen. Mert hogy itt lőjük le a poént, talán még nem lőttük le a poént, hogy a Rajmi énekes. Tehát, most itt énekes, dobos, gitáros, így ülünk itt, tehát majdnem minden hangszert meg tudunk ítélni. A Johnny Christ-ot nem. Feltétlenül, de gitárosként talán még te meg tudod ítélni. Meg nem is annyira hallatszik, engedjük el a fasz. Johnny Christ is Johnny Christ. Johnny Christ, igen. Ő az. Tehát, hogyha én azért adok hitelt annak, hogy a Rajmi azt mondja, hogy a Shadows itt nem érzi annyira magát, mert ő énekesként ért hozzá. Jó, hát most nem tudom, hogy mi járt a fejébe, vagy mi nem. Persze, ezt nem tudjuk, de te mind a kettőnknél jobban, összesítve is jobban ismered, meg szereted a Sevenfoldot, meg ugye az egész eddigi munkásságukat. Érezheted. Tehát, hogy te azt érzed, én hitelt merek adni neki. Tényleg olyan gitártémák vannak rajta, hogy erre tényleg nehéz. Azért szerintem valami épeszű dolgot összehozni énekügyileg, szóval... Igen. Kiléptek a komfortzónából elég erősen, igen. Meg igen. Elég sokszor. Igen. És itt jegyezném meg egyébként még, hogy ez a Beautiful Morning, kedves Szilvás Gergely, nem pedig a Machine Head lemezen található, mert a Machine Head lemezen van egy Beautiful... Machine Head Blackening lemezén van egy Beautiful Morning. Ugye, mint Morning, gyász. Gyász. Elnevezésű dal. Ami a Szilvás Gergelynél a koncert beszámolókban 3 vagy 4 évig Beautiful Morning volt. Itt jegyezném meg, hogy ez az. Igen. Ez. Erről beszéltek is. Lehet, hogy tudtam már, hogy fog jönni egy ilyen. Na, de itt éreztem azt, hogy most így néztem a számokat, hogy ez az a dal, ami tényleg túl hosszú. Szóval itt például a pont nem vonatkozik, mert a többi az még úgy föl volt töltve, de itt ez a 6 perc 32, ez most már ez tényleg az, hogy ez sok lett, ez nagyon hosszú nincs lett. Nincs benne annyi, szerintem. Hát meg előtte meghallgattál már, hogy 30 percet belőle, és még egy 6 perces nulla semmit rád küldenek. És... De szerintem ezért érzed azt, hogy ennyire nagy váltás van itt. Mert ez a szám, ez rossz helyen van, vagy... Tényleg ez a 3 perce hosszabb, mint kéne. Ez bárhol rossz helyen lenni. Szerintem legalábbis. Nem, egy japán deluxe editionön szerintem elférne. Akár, igen. Hát az már jó. Az már jó, igen, mert azt nem kell megkapni. Plusz pénzért többet kapsz. Abszolút. Hát ez a japán bónuszok lényege, hogy... Easier nálam az egyik legjobb dal a lemezen. Nem véletlenül oda van írva, hogy még a self-titled idején készült, vagy kezdték el megcsinálni. Linkin Park Easier Turan. Így van, a legjobb szóló szerintem a lemezen, meg az egyik legjobb dal talán. Nálam. Hát de full ilyen, én azt írtam fel, ami nekem eszembe jutott, hogy egy ilyen reggae feelingem van. Folyamatosan egy ilyen chill, ez a chill szám, mert gyors tempó nincs is benne. Igen, meg talán az akkordmenet is olyan kicsit másabb,
mint ami a többi, és nekem valahogy így kilógott az egészből és fölfelé. Ez érdekes. Mert pont, hogy itt, ahogy elkezdődik, ez a szét autótyúnolt, vagy nem tudom, ilyen szétefektezett ének, ami rajta, hogy engem pont, hogy azt kezdett el kicsit teszíteni már az első pillanatban, mert ugye egyben azzal kezdünk, hogy ilyen fossában effektezve az egész. És itt is nem azért érzed, hogy bár tény, hogy ez rövid, ugye ez még 3.37, ez elfogadható. Legalább rövid, igen. Hát valahogy avantgárdasítani kellett a nótát, hogy passzoljon ide, tehát... Ja, hogy... igen. Én pedig pont, hogy itt éreztem, hogy ez az első, ami úgy kimondott tölteléknek éreztem talán. De ez, mondom, ez az én megítélésem nem rossz, de hogy itt pont dallamokat is úgy éreztem, hogy talán, hogy... Tény, hogy itt erőztem először, hogy itt tényleg váltás volt az album. Az előzőnél még annyira nem, mert az még ugyanaz az, volt a feeling. Az úgy ilyen kapu a két világ között. Igen, na ez pontosan ez. Például a számok végén is, hogy egy ilyen olyan átmenetek vannak, hogy nagyon jól megcsinálják ezt a kaput, amit mondasz. Igen. Hogy mikor mi fog történni. Igen. De az jó, hogy neked ez ennyire tetszett. Nem tudom miért, mert pedig... Valamilyen szerintem tényleg klasszikabb vonaludal. Mert mire ideig eljutottam, már úgy voltam vele, hogy meddig tart ez még, és ez meg kicsit így visszahozott, hogy így ez legalább van. Nem tudom miért. Tehát jókor hallgattam, vagy ilyen hangulatban voltam. Faszom tudja. Fülbarátabbod? Ja, az. Fülbarátabb. Nagyon jó. Igen. Aztán utána a God az már így a végére, az már teljesen elengedtem, tehát az a hármas az nekem már. Engem meg pont az, hogy a G elején a témázgatás hozott vissza. Mert én gecire szeretem a Dream Theater-től a Six Degrees lemezt, és itt vonnék megint egy párhuzamot, hogy azt a lemez se a tömegeknek írták. Na mondjuk az meg ez se. És az a témázgatás, ami a G elején van, az egy az egybe engem a Six Degrees lemezre emlékeztetett. Egyébként teljesen. Tora Stinson és Brian Mazzola hallható a refrénben női ének címén. Két igen szép nevű hölgyem. Én azt néztem, de a Spotify nem listázta, hogy kik ők, úgyhogy az el nem is engedtem. Az a végén, ami volnak, azok a ének témá, a ilyen kórusos... Hát a refrén, konkrétan a refrénben vannak ezek a hölgyek, igen. Hát igen, a Dream Theater szerintem az teljesen észrevető. De a legborultabb korszakuk tényleg, tehát hogy itt full olyan témázgatás van benne, hogy kerestem az egyet 6 percig. Tényleg a 6 percet visszatekertem. Kerestem az egyet. Nincs meg, bazd meg. Meg lett végül, de sokáig kerestem. Ja, hát az már valami, nem? Igen. Ha valaki egyet elér, az A Great Debate-ben sem volt meg elsőre az egy mindenhol, tehát nem érzem magam kellemetlenül emiatt. Full retro volt végig. Szerintem nekem utána a verzék, ezekkel a light érekekkel, nem tudom, ugye nem? Igen. Ilyen réges feelingem volt. És itt jön be, amit mondasz egyébként, hogy az egyes témák, meg az egyes dalvégek mennyire utalnak a következő dalra. Hogy ennek a számnak a... vége, hát ennek az a számnak, ennek a dalnak a vége is főleg, mert itt jön be szövegileg... Vagy az Easy-ernek a vége. Nem, most már a G-ről beszélek, hogy ennek a dalnak a vége, mert itt jön be szövegileg az a robot tematika, ami az Ordinary-t végig átmenetje. Ja, hát igen. Az, hát már csak egy jó átmenetet kell csinálni. Az meg a Bee Gees, tehát az meg a Disco Fever dalat. Egy az egybe ez a 70-es évek végén ilyenekre tekerték a... Az egyben a drág kosztümökbe. Jaj, de rossz. Ami nem volt külön fölve, egybe kellett belebújni. Mindenkinek megvan biztos, 70-esek végén volt nagyon divatos. Ma is vannak már ilyenek. De ma nem divatos. Igen, de akkor még divatos volt. Most egyre többen vannak ilyenben. Na basszál, persze, ez a divat. Overallba? Igen. Jézus fasza. Nem jó, nem mondom azt, hogy jó, de egyre többen is van, mert nem jó. Jó, de most visszahozták bazd meg a trapézgatját is, meg visszahozták, hogy ideig ér, meg azért haspólót hord mindenki, még akinek itt folyik a bele az is, tehát, hogy azért elég csúnya divat van most, szerintem. Nagyon konzervatív. De ezt most csak így zárójelben. Nagyon konzervatív vagyok ilyen téren. Itt jó a refrén szerintem. Az Ordinary-be? Igen. A maga módján szent igaz. Ha valaki szereti a Bee Gees-t meg ezeket, mondjuk itt nincs annyi fejhang. Slágeres volt szerintem. Slágeres, abszolút. Jó, refrén még feel good érzeted van végig.
ez is egy, mondom, itt az egész albumnál egy olyan feelingem van most, hogy bárki, aki ezt átélte eddig életében, de hogy egy ilyen trip, folyamat, egy, az, hogy milyen állomások vannak, az, hogy éppen hogy érzed magad, és egy ilyen hullámvölgy, ugye alapvetően. És itt kezdünk el adani, hogy hát, igazából ez tök jó. Igazából tök jó ez az egész, eddig ugye az volt, hogy szar minden, szövegileg, meg hát jó, hát így röviden, tömören, de itt meg kicsit azt éreztem, hogy így, de tudjátok mit? Szeret, így, amúgy ez itt tök jó, és amúgy még érezzük jól magunkat, és kicsit ez volt a feelingem, hogy itt eljutottak odáig, hogy na jó van, azért ne legyen annyira itt ez a szomorkás a hangulat. Való igaz, hogy akinek erre folyik, hogy a segge, az full meg fog indulni, persze. Itt nincs melankólia, ez abszolút olyan dal. Meg a végén meg ugye, amit mondasz, hogy a váltásnál, a végén meg megint egy ilyen progos téma volt. Uh-huh. Hát visszajön a G elején, én úgy értelmeztem, hogy visszajön a G elejéről a tördelt téma. Vagy az volt, vagy egy nagyon hasonló. De rokon téma a kettő mindenképpen. Vagy a konkrét témát hozták vissza, vagy pedig egy hangulatában hasonlót, ezt nem tudtam eldönteni máig, mert... Már ha belegondolsz, most utána jön a Death, és így semmilyen érzeted van, hogy most tudom, miért kellett egy progos témát visszahozni, hogy azért most, hogy akkor a következő szám is olyan, de közben nagyon nem olyan. De megjön Frank Sinatra, bazd meg. Igen, és akkor ez tényleg egy ilyen csomó, és a poén az, hogy nem éreztem azt, hogy az ott rossz helyen van ez a progos téma. Már jó volt, volt, ahogy jött. Igen. És utána tényleg egy átvált, és akkor tényleg azt mondod, hogy Frank Sinatra, és akkor hát nem az jött, amire számítottam. De nem baj, semmi se baj. Ezt érzed. Pont ott van a Deathnek a dalszövege, ami arról szól, hogy van egy pali, aki azt gondolja, hogy az élet, meg az álom az egyenlőség jelett eszközé. Uh-huh. És ezért leugrik egy tetőről, mert azt hiszi, hogy ő csak álmodik. De közben valójában leugrik, és amikor a nagyzenekar rész a végén véget ér, akkor a becsapódásnál ér véget. Komoly. És erre jön még rá a Sinister Gaze-nek klimpírozása. Négy fél hosszan. Amit így nem biztos, hogy erőltettem volna. Pont egy 4 percen hosszabb, mint kéne. Igen. Hát az már nem kellett volna, igen. Már kellett egyáltalán. Nem feltétlenül. De egyébként a lemez kvízet kiadja, tehát egy ilyen Symphogest cucc után. Tényleg már csak egy ilyen jöhetett. Azt meg már csak a szartig savazott Sinister Gaze tudja, hogy ennek mi volt a koncepciója. Én szerintem nem feltétlenül. Mert én abban a négy fél hosszú klimpírozásban sok kohéziót nem fedeztem föl. Szerintem lehet, hogy csak bekapcsolva maradt a Reds gomb. És akkor ő meg így... Jó, elég lesz. Akkor egy... lehet. Az utolsó négy felett fedje. Ha valaki tudják, akkor azok ők. Igen. Csak ők tudhatják, senki más így van. De ez a Death vonal, ez még szerintem a Death szám, ez szerintem úgy, hogy van tökéletes lett volna, mondom ezzel a maga ilyen 60-as, 70-es évekbeli, tényleg amit mondasz, ilyen Frank Sinatra. Abszolút, nekem az ugrott, de abszolút. Feeling, tegem is teljesen az. És amúgy az úgy jó is volt. Illik ismét koncepcióba, csak utána, hogy a címadó az mi, az csak ők tudják. Rémálom. Egy rémálom volt nekem. Az egy másik. Nekem is hallgatni, nekem is egy rémálom volt. Ja, szóval... És ugye a hangzással, még amit sokan megemlítettek, hogy a hangzással nem voltak megelégedve, így, hogy ezt így... Oké, és hogy ez így az egész, de hogy a hangzás az, hogy álltok nagyon szar, bár... Koszos! Én nem mondanám én se szarnak, szerintem amúgy élőben hangzik, olyan feelingem van, mintha tényleg egy ilyen analóg lenne az egész, nem pedig ez a mostani divatos digitál. Így, amúgy valóban. Szarnak egyetlen nem mondanám, mert amúgy meg annak bár is. Én sok helyen meghallgattam, szerintem teljesen normális. Szóval azért hallottam már ennél sokkal rosszabbat. Ja, a mostani standardhez képest koszosabb. Én inkább így fogalmaznám meg. Tehát ugye minden már tök műanyagul, meg túl producerálva, meg túl maszterelve, meg mit tudom én, és ahhoz képest meg ez valóban sokkal koszosabban, élőbben szól. Kinek ez, kinek az. De én azt meg sose tartottam bajnak, hogyha elrugaszkodunk a standardektől. Persze, tehát, hogy... mondjuk ezen aztán minden el van rugaszkodva a standardektől, tehát, hogy... De pont ez az, tehát ezért
mondom, tehát akkor tudnám jobban szeretni ezt a lemezt, meg jobban megérteni, hogyha én is tele nitrogén dimetil tripaminoznám magam, igen, de azt meg így, nem szeretném. Pont így. Azt én nem vállom szerintem be, srácok. Most srácok, azt nem vállom be. Figyelj, nem szoktunk ilyet. Vállaltál már besokarozni. Nem szoktunk ilyet. Ezt kivágjuk? Nem szoktunk ilyet. Mindenki mondjon egy pontszámot rá. Szerintem mennyit ér ez a lemez most? Nem szoktunk soha pontozni, most kíváncsi vagyok. Alulra, alulra jöhet a pont. Nálam egy hetes. Egyébként. Rajmi? Nekem is a hét. Amúgy ez teljesen. Én egy ötöset mondanék. Annyira tudtam. Ugye? Annyira de az ötös az már annyira nem szar. Az ötös az átlag. Figyelj, az ötös az az, amit mondtam a konkrétan a legelején, hogy vannak rajta tök jó dolgok, csak nem áll össze egészé. Hm. Tehát, hogy szerintem ez ilyen pont fele. Én a hetes, de meglepő. Én az újító jelleget díjaztam. Tehát pont, én díjazom pont azért, amit mondtál az előbb. Én pont azért díjazom ezt a műfajokon átívelő, minden szabályt fölrugó jellegét a lemeznek. Nekem ez egy hetes. Jó. Srácok, mondjatok rá valamit, nem tudok rá mit mondani, nekem ez egy hetes. Mert ez most tényleg rendhagyó volt, és kurva hosszú. Igen. Hogy tényleg mondjatok rá bármit. Ez így, elhiszem, hogy akár a lemez, akár a kibeszélő, megfeküdte mindenki gyomrát, tényleg rendhagyó volt, mert hárman voltunk. De ugye kellett a Rajmi, mert olyan dolgokat mondott a Rajmi a Sevenfold rajongásából fakadóan, amire mi nem is gondoltunk volna. Igen. Tehát mi például nem is gondoltunk arra, hogy a Pre-Sevenfold zenekarra visszautaljunk. És azt meg te hoztad be. És mint kiderült, full megállja a helyét, mert az is egy ilyen hasonló avantgárd megközelítésű. És akkor még a Szent Ingeres párhuzamot meg nem is mondtam. Azt meg mindenképpen mondjuk, mert az már engem érdekel. A bónusz gyerekek! A Szent Inger párhuzamot arany beharangozta a privát beszélgetésünk, úgyhogy már engem érdekel, mert nem mondta el akkor se. Hát most igazából tök egyszerű az egész, hogy amit mondjuk te is mondtál a Széntengeres videótokban az előzőleg, hogy feelingben, meg ha korszakot, vagy ha környezetet nézzük, akkor nagyjából hasonló, hogy ez a faszunk ki van, és igazából ez a tök mindegy, hogy mit csinálunk, csak így mutassuk meg. És maga a feelingem, meg maga az, hogy amilyen körülmények között készülhetett ez a lemez, ezért mondtam azt, hogy szerintem párhuzamba állítható a Saint Angerrel, és bőven elképzelhető, hogy ahogy a Metallicának is volt utána egy felívelése, ez ugyanúgy itt is elképzelhető szerintem, hogy lehet ők is olyan időben tartanak akár életileg, hogy pont nekik ez kellett. Ez kellett ahhoz, hogy esetleg későbbiekben akár egy jobb, vagy egy elfogadhatóbb zenét csináljanak, mert akkor mondjuk jobban látják át ezt az egészet, és azért gondoltam csak a párhuzamot. Értem, mit mondasz, és simán meg lehet, hogy nekik is ez a lemez úgymond a purgatóriumuk. Tehát, hogy... Ez teljesen elképzelhető. Mert mondom, több dalszövegen is teljesen írják, hogy a világot, amiben élünk, az magát pokolnak képzelik el sok esetben. Teljesen elképzelhető, hogy van bennük egy ilyen, és az is elképzelhető, hogy 10 év múlva jön ki a következő album, de lehet, hogy az már az sokkal ilyen érettebb lesz. Hát kérdés. Ez hülye szó, hogy érettebb, mert hát most 40-es palikról beszélünk, szóval ez bocsánatot kérek ezért. Iggy Pop például nagyon sokáig dobott ki lemezeket. Megkérdés, hogy ha esetleg 10 évvel később jön ki lemez, akkor az milyen zenei közegbe fog majd érkezni? Hát jó, de most ezt az albumot milyen zenei közegbe tudod elképzelni? Szartak rám ilyenbe konkrétan szerintem. Azért mondom, az bármilyenbe és semmilyenbe egyszer. Egyébként igen. De pont ezért látom a pozitívumot, hogy tényleg ennyit tudsz beszélni erről. Még hogy ez egy szar lemez lenne, amire azt mondod, hogy mondjuk, most nem azért, de mondjuk a Bullet legutóbbi lemeze, hogy hú, de jó, mert metálos, meg rock, de hát én erről negyed ennyit nem tudtam volna beszélni. Mert amúgy ez egy dögunalom. Uh-huh. És dögunalom és izzadságösszeg, és ez ilyen, vannak ilyenek is. De ez ennyiben én látom a szépségét, hogy erről legalább lehet beszélni, és látsz benne olyan dolgokat, ami van, akinek vagy tetszik, vagy nem, de tényleg nem az a tucat gyártott
És ez, szerintem ez jó, és ez egy jó irány tud lenni, ez sok mindenki másnak is, hogy inkább, én inkább erre szavazok. Uh-huh. Én inkább erre szavazok. Mint az, hogy most megy, hogy tényleg nem tudod megkülönböztetni a bandákat egymástól, mert ugyanazt csinálja mindenki. Aha. Vannak jó számok, meg jó zenék, meg eltalált zenék, és így ennyi. És akkor így kik? Hát a faszom se tudja. De ez a számuk, ez jó, és akkor haladok tovább, és akkor majd a következő meg megint jó. Én inkább erre szavazok, hogy akkor a művészet így tud valamilyen szinten jobban kiteljesedni. Megosztónak kell lenni. Srácok, ti mire szavaztok? Rúgjuk fel a szabályokat, a művészet örvén úgymond mindent megszegve, vagy pedig ragaszkodjunk a konvenciókhoz, és azok mentén írjunk minél jobb dalokat. Ti mit gondoltok? Írjátok le kommentbe odalent. Így van. És mi már tényleg ennyik voltunk, mert ez geci hosszú volt a hányra. Úgyhogy legközelebb jövünk. Így van. Írjál, iratkozzá és... Szabadkozzá. Igaz? Nagyon jó. Szép. Nagyon jó. Sziasztok. Ciao.